Elérik, hogy lazán. Igen, ő már elég magas ahhoz, hogy elérje. Nem, lazán, finoman húzom, csak húzom, én szívom, én fújom. Csak már kb. Meghalt. Tombosabb lesz, mint az előző volt. Nem, ez vicces lesz. Reggelig is. Nem viszed el, hogy akkor sokkal könnyebben meghatnak. Világos. Egész lazán csak így. Nem kell izomból. Annyira jól mutat. Csini a pulcsit. Érzéssel lesz is. Én mindig azt szoktam mondani, érzés. Na most jött volna jó az, amit mondtál, látod? Nőttek és szentjük, hogy mit? Nem, hanem, hogy hozza az elektromos, vagy a benzines. Na van 3. Tudom, mondtam. De neked jobb a kézi, jobban áll. Hozzunk ide 3 izét. Remélem kamerával megy, és fölrakod Facebookra. Na jó, hát én Ezt magam pont eltaláltad. Mondom, hogy gyorsan lekapom, mert de mire föl idehozom a kábelt, meg De a ezt, gép. Gábor, Figyeld meg a Lajos, amikor rakjuk az első kanalat a szánkba, akkor megjelenik. de ezt légy szíves, meséld el, Gábor, ezt most miért csinálod? Csak hogy Lajosnak jó legyen, nem? Csinálom lennivel. Jó, én? Lajosnak előkészítjük a Egy terepet. alkalmassági próba. Ez az első tek. Ez a sokadik. Igen? Jó, akkor Viktor, vigyázz, fejbene. Bírd megtartani. Kicsit még görcsös, nem? Gábor a mozgásod. Innot kéne még egy Vagy a felet. köpcsös, vagy a fa. Lazán. Jó, Már eltörhetne már. A végére azért. szedd le, ne törődj vele arrébb. Szép volt. Jó, azt szedd le. Majd a jövök az ollóval, azt akkor legaljazok. Le kéne üljek. És Lajos, ez lesz a te feladatod délutánra. szeretnénk, hogyha így. Aha, Már most. jó. Jó. Kályha készre. Jó? Igyál még valamit. Jó? Köszönöm. Tehát ha innál még valamit.